Nincsó! De lazán kezdem el ezt a videót, basszus kult! Hallgassátok saját dalom. Gyere Gábor, gyere! Gyere Gábor, gyere! Csináld Gábor! Szedett Gábor! Gyere! Gyere! Sziasztok, én Amfi Zséda vagyok, és most megnézek egy videót, amit már több százezren láttak, több hete fönt van, de én még csak most vettem észre. Elsírtam magam ezen a videón, remélem ti is. Sziasztok! Mert én megtehetem. Just do it! Make your dreams come true! Just do it! Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Kihez van szerencsénk? Zséda vagyok. Hú, elég bonyolult név. Dehogy is. Na, mit énekel? Lehet zöld az ég, és lehet kék a fű. Jól van. Nagyon jó Na gyerünk! Lehet zöld az ég, és lehet kék a fű. Nekem mindegy, hisz végül is így gyönyörű. A tévedés néha jó. Tudod, Amerikába is így jutott el az a hajó. Így én keresem a feketét a fehérben, keresem a vonalat a tenyérben, de érzem az, hogy nekem így jó. Azt hiszem erre mondják azt, hogy született tehetség. Brutál volt. Jó a hangod, jó a mozgásod. Megszégyenítettél jó pár nálad jóval idősebb rockzenészt. Gratulál. Akkora X-faktor van benned, hogy embertelen és utoljára adnál egy autogramot nekem? Igen, kisanyám. Igen! Legnagyobb igen, amit tudok mondani. Hihetetlen. Zseniális. De még nem énekelt egy mondatot, csak egy mozdulat volt, hogy így Tudtam. Annyira érzi a zenét, embertelen kisugárzása van. És magától értetődően csinált mindent.